hulláma szeretne bennünk egy új érzelmet kelteni, a nosztalgiát. A legjobb film, amiben megfigyelhető a nosztalgiakeltés és a nosztalgia horrorizálása, az a Skinamarink. A nosztalgiakeltés eszközei Did you see anything weird upstairs? Like what? Kaylee. Go back downstairs, okay? Persze felmerülhet, hogy miért ezek az eszközök segítenek a nosztalgiakeltésben. Ehhez vissza kell ugranunk a múltba. A 10-es években megjelenő médiatartalmak és irányzatok, amelyek popularizálták a 80-as, 90-es évek esztétikáját, teljesen megkerülhetetlenek lettek az interneten. A legprominensebb ilyen irányzat a Vaporwave volt, ami berobbant a popkultúrába, és már mindenki visszavágyott a VHS korszakra. Megszállt minket a múlt, bicikliző gyerekek és egyéb más nosztalgia csalival. Ez a romantizált múlt tágteret ad a horror műfajának, hogy rámutasson az akkori hibákra és hiányosságokra. Ez lesz az a nosztalgia, amit a Skinamarink felhasznál ellenünk, hogy terrorban tartsunk. Az Unheimlich kísérteties jelent, de szó szerinti fordításába talán még beszédesebb. Otthontalan. Úgy lesz valami otthontalan, ha az otthonos veszít az ismerettségéből és biztonságából. Ez a film a nosztalgiával mutatja be az otthont, és ezért a kettő összefonódik. Majd miután bemutatja a film, elveszi az ismerőséget és a biztonságot a nosztalgiából. Where did they go? Akkor, amikor a játék és az erőszak keveredik, amikor a szülők idegenné változnak, Dad? és a képzeletbeli valóságossá válik. Ezzel az érzettel követel a film atrocitásokat a gyerekekkel, akikkel kénytelenek voltunk azonosulni, így magunkat is megcsonkítva érezzük. Ez a film bemutatja azt a kísérteties érzést, amikor visszaemlékezünk egy idilli képre, és aztán felfedezünk valamit, ami eddig nem is tudtunk, hogy ott volt. Például egy kedves érzés a gyerekkorból, ami alatt mindvégig gyász volt.